Útjára indult a Miadon VIP bajnokság az USC-ben, melynek első sportága a labdarúgás, azon belül a futszál. Újbudán nincs olyan este, amikor ne lepné el a zöldgyepet több mozogni vágyó fiatalember. A bajnokságba meghívott cégek, üzletek, vállalatok mind-mind sikeresek saját szakterületeiken. Ezúttal pályára tereltük őket, és méretjük meg tudásukat közös nevezőjükben, a futballban. Csapatunkból majdnem mindenki játszott már futszált, tehát ez nem volt furcsa, tehát most nem nevek, tehát nem mondjuk meg, hogy a Louis-nak furcsa volt, mert azt ő mondja, mert nem mi mondjuk ezt. De hogy tehát van, akinek meglepetés volt, de hát azt hiszem, hogy azért legalább voltunk a 7 emberből 4-5-en, akik már játszottunk futszált. Meg hát én pár éve figyelemmel kísérem a futszál bajnokságot, tehát közülünk voltak olyanok, akik csak figyelemmel kísérték, hanem konkrétan a másodosztályban játszottak is futszálban, úgyhogy annyira nem volt új. Ez a torna azon túl, hogy a mozgás öröméért csináljuk. A következő oka az, hogy a futszál sportot, ami hát egy nagyon szép világszerte ismert sport, és Magyarországon is ugye felszálló ágban volt már régebb, ott most nagyobb tömegekhez eljuttassuk meg, mint ahogy tudom én a testvéri szomszédos Romániában, ugye 10 000-ek járnak egy meccsre, nálunk is ezt el kell érni, úgyhogy magunk szerény eszközeivel próbálunk ezt hozzájárulni. Az USC ellen játszottunk, és hát ők ugye köztük futszáljátékosok is vannak, és hát nem, persze éreztük az Iramon, de az Iramon inkább azt érzem, hogy így hát azt mondani, hogy sajnos szerencsére annyira elfoglalt művész vagyok, hogy alig tudok lejárni focizni, tehát én 5 percenként oxigénmaszkra van szükségem, de futszálva végül is jó. Persze hát jobb
erőlétben voltak, és azért is nagyon hízelgő ránk nézve az eredmény. És döntetlenre hoztuk, és majdnem megnyertük, tulajdonképpen egy nyert meccset engedtünk ki a kezeink közül. De hát ez nekünk is nagyon jót tesz, minden meccs után így tehát emberként is jobban kerülünk ki, azt hiszem meg nem esedünk a harcba. Másik meg, hogy hát tényleg abszolút bírtuk az iramot, annak ellenére, hogy nem vagyunk ehhez hozzászokva, vagy büszkék vagyunk. Maga ugye a 4+1-es játék, amikor igenis vannak rögzített szituációk, ezek itt is, hála Istennek, akár a média válogatottnál is lehetett látni bizonyos nagyon szépen kidolgozott szögletvariációkat. Direkt a Ferencvárosnak a vezetőségét hoztuk el erre a tornára népszerűsíteni a futsalt, és nagyon örülünk annak, hogy itt lehetünk, nagyon örülünk annak, hogy jelen pillanatban az egyedüli hagyományokkal rendelkező klubcsapat, mint a Ferencváros, az a futsal vérkeringésében benne van, és azt hiszem, hogy még nincsen információ a médiában, valószínűleg lesz jövőre Újpest is és Kispest is, amit én úgy gondolom, hogy egy óriási előrelépés. Ez egy nagyon pörgős meccs volt. Az UST azért elég jó erőkben lát, hogy a több futszálos, vagy több volt NB1-es nagypályás focisttel játszottunk, hogy egy jó irányba futballoztak. Látszott, hogy össze vannak szokva, mi pedig most játszottunk először élménybirtok.hu média válogatott néven. Jó, hogy ismerjük egymást, de azért mi vagyunk egy olyan 10-15 fős kerettel. És ugye ebben a 4+1-es felállásban még nem annyira játszottunk, ugye az elején egy picit szokatlan volt, vezetett is az ellenfél, de aztán eléggé belehúztunk, és 4-1 volt ide, akkor elhittük, hogy nyerünk. Ezt nem kellett volna. Azért volt szokatlan, mert ugye mindenki rengeteget dolgozik nálunk a média válogatottban, és azért nem vagyunk túlságosan jó kondiban. És azért a technikai tudás 4+1-ben jobban kijön, és ugye technikailag képzettebb volt az ellenfél. Mi próbáltuk lelkesedéssel és sok futással ellensúlyozni ezt. Még szerencsénk volt, mert azért volt nekünk is 3 cserejátékosunk, és aztán amikor éppen kiköptük a tüdőnket, akkor cseréltünk. Rajtuk azért érződött, hogy egyszerűen a vérükben van, hogyha bármilyen szinten lejönnek focizni, akkor odaállnak testtel, oda teszik a lábukat, tehát kemények. Nekünk az elején ez egy picikét szokatlan volt, úgyhogy ebből a szempontból is fel kellett vennünk a kesztyűt, meg ráadásul azért azt hiszem, hogy súlyban ők nyertek, lehet, hogy futógyorságban mi. Remélem, hogy a folytatásban is legalább ilyen tisztességgel helytállunk, hát mi próbálunk küzdeni, nem tudom, hogy a többiek milyen erőt képviselnek. Annak örülök, hogyha ők voltak a legjobbak, és velük tudtunk játszani egy döntetlent. Erre mi büszkék vagyunk, az UST ellen egy 5-5-öt elértünk. Az elején a játékra rányomta a bélyegét, hogy csere nélkül kellett kiállnunk, először játszottunk ebbe az összeállításba, és a lelkesedésünk, amíg tartott, addig bírtuk erővel, utána egy kicsit a fáradtsági jelei kiütköztek a játékunkon is, becsúszott egy-két durvább szerelés, ezek nem voltak szándékosak, de ahogy a meccs alakult és éreztük, hogy van keresni valónk, akkor inkább a játékkal kezdtünk foglalkozni, és meglátásom szerint egy bravúros döntetlent értünk el. Hát néhányan játszottunk, vagy játszunk különböző bajnokságokba futszált, de a futszálnak pont ez a lényege a 4+1-es játéknak, hogy összeszokottság szükséges, és ez a csapat soha nem játszott még így, ezért igazából nem éreztük az elején egymást. A második fél időre azért sikerült összeszedni magunkat. Hát a futszálban nem lehet csalni a játékot, nem lehet alibizni, alig van állójáték, nagyon sok mozgás kell, gyors észjárás szükséges. A kapust is játékba kell tudni hozni, viszont a variációs lehetőségek többek. Lényegében totális futballt kell játszani, mindenki védekezik, mindenki támad. Ez a szépsége is ennek a játéknak. Erősebb csapattal fogunk jönni, és mindenképpen meg akarjuk nyerni a tornát. A kaszinók világában, az internet területén a sztárok között kiemelkedő eredményekkel büszkélkedő sporttársakkal minden kedden este találkozhattok az USC-ben. A szép környezet, a remek hangulat mindenki számára kiváló kikapcsolódási lehetőséget nyújt.